Miután szeptember elején megkezdődött a tanév, érthető módon megnőtt a forgalom az iskolák környékén. A gyermekek védelme érdekében megelőzésképpen az iskolák közelében található zebráknál rendőrök, polgárőrök és közterületfelügyelők biztosítják a gyalogátkelő helyeket, amikor oda gyalogos érkezik. Rendőrök, polgárőrök, közterületfelügyelők ott vannak az iskoláknál, és segítjük a közlekedést, segítjük az átkelést, és felhívjuk a figyelmet arra, hogy megnőtt az iskolák előtt a forgalom. Erre jött ez az ötlet, mondhatjuk, hogy közös ötlet inkább igazából, hogy köszönjük meg az autósoknak a türelmet, vépenzetőknek, és egyúttal felhívjuk azt, hogy megnőtt a forgalom az iskoláknál, mint az előbb is mondtam. Ugye a legvédtelenebb közlekedési partner a gyalogos. Őt nem védi semmi, sem bukósisak, sem protektoros ruha, sem a karosszéria, ők a legvédtelenebbek, és hívjuk fel a figyelmet arra, hogy figyeljünk rájuk, óvjuk őket, és természetesen adjuk meg az elsőbséget a gyalogos átkelőhelyen. Most éppen az autósok figyelmét hívtuk fel a gyalogosokra, a gyalogos közlekedésre, illetve kicsikét fordítva is a gyalogosoknak hívtuk fel a figyelmét, hogy akkor kelljenek át, amikor át lehet kelni az úttesten. Itt most egy egyszerű transzponenssel, élő transzponenssel, vigyázz ránk, köszönjük felirattal, kiáltunk az autósok elé, amíg a gyalogosok átmentek köztünk a Szórád Márton úton. A Dózsa iskola tanulói nem csak részt vettek az eseményen, de magukinak érezték a feladatot, és ők is fontosnak tartották felhívni a figyelmet a zebrán közlekedőkre. De nem mentek el szó nélkül a gyalogosok figyelmetlen magatartása mellett sem. Én minden reggel egyedül járok az iskolába, és hát ugye mindig körül szoktam nézni, de vannak sajnos olyan emberek, akik egyáltalán nem érdekli őket, és sajnos áthajtanak a zebrán anélkül, hogy körülnéznének, megnéznének, hogy van egy gyalogos, és szerintem most egy kicsit erre emlékezni fognak az autósok, hogy mi most itt kínáltunk, és remélem, hogy így egy kicsit jobb lesz a helyzet. Hát vannak olyan gyalogosok, akik nem mindig néznek körül, és igazából az autósoknak kell megállniuk. A felhívást egyébként az autósok nagy része türelemmel és érdeklődéssel figyelte. Sokan pedig egyetértettek abban, hogy indokolt a járművezetők figyelemfelkeltése, főleg a közeledő, ködös, párás időben, amikor később világosodik, ráadásul az őszi fáradtság is rátelepszik az emberekre. Szerintem egy jó kezdeményezés, bár nem úgy érzelek enni a zebránál, szinte majdnem mindig problémák szerint a gyerekek az átkelése. És tényleg ezen a keresztetődésen 1000 gyerek fordul meg az iskolánál, úgyhogy ez jogos. A felhívásban résztvevő osztály tanulói közül sokukat már évek óta nem kísérik el szüleik reggelente, de arról azért megoszlanak a vélemények, hogy egy gyerkőc mikortól járhat egyedül iskolába. Hát attól függ, azért annyira nem veszélyes, de kortól függ, én úgy gondolom. Tehát, hogy ő még egy 8 éves gyerek, akit még kísérni kell, mondjuk a 11 éves már egyedül megy. A városban elmondható, hogy kellően figyelmesek az autótulajdonosok, sofőrök. Ezt támasztja alá az a tény is, hogy az iskola kezdete óta semmilyen ehhez kapcsolódó probléma nem történt.